Sziasztok! Üdv a Kockalóron! Végre megjelent a gyűjthető minifigura téma 29. sorozata, ami tele van utalásokkal korábbi és aktuális témákra. Többek között a Star Wars mellett a másik kedvencemre, de ne szaladjunk ennyire előre. Egy ideje már követem a gyűjthető minifigura sorozatokat. De a 71052-es számú 29. sorozatot már az első infók kiszivárgása óta nagyon vártam, ugyanis a LEGO olyat lépett, amilyet előtte még soha. A sorozatban 12 figurát kapunk, mindegyiket megnézzük külön-külön, de ha csak egy-egy érdekel, a videó leírásában megtalálod a fejezeteket. Kezdjük is el! Az első figura a Robot T-Rex. Részletes nyomtatást kapott elől-hátul, a kardjain, a T-Rex fej és a farok elemeken is. A minifigura fejelemen két nyomtatás van, ami vagy a robot torkát, vagy inkább egy lézerágyút mintáz nyitott és zártabb állapotban. Kapunk hozzá egy narancssárga aksit is, mert ugye a robotok leginkább aksiról működnek. A fej és a farok elem egyébként már megjelent a 24. sorozatban, a barna T-Rex jelmezes figurával. Így ezeknél csak a fehér szín és a nyomtatás új. Szerintem összességében egyébként jól néz ki ez a figura. A második egy tengerbiológus, búvár felszereléssel, víz alatti jegyzettáblával és egy bohóchallal. A figurához új dual mold haj elem jár, a hajon áttetsző műanyagból van a búvár szemüveg és a búvárpipa egyben. A lába is dual mold, és van mellette egy nyomtatott tábla, rajta a bohóchal vázlatos rajzával és a 106-os számmal, ami egyébként a LEGO színkódja a világos narancssárga színre, amilyen színű a bohóchal is pont, ez szerintem egy zseniális részlet. A bohóchal egy teljesen új elem, egy csatlakozási ponttal az alján, ami felett úszik, az pedig egy áttetsző, csillámló rózsaszín levél. A figura kettő különböző mosolygós arcot kapott. A figurát nézve beugrott, hogy a LEGO 2025. októberében adta ki a 10366-os 4154 darabos trópusi akvárium szettet, amiben bár nem minifigurára van méretezve, de el lehet dugni ezt a tengerbiológus figurát, és a kis bohóchalat a féle easter eggnek szerintem pont beleillik. A harmadik figura a szemétszörny, egy nyálkás kinézetű figura egyedi kiegészítőkkel. A fején ez a nyomtatott arcú nyálka elem önmagában nem új, de ez az első alkalom, hogy megkapjuk nem áttetszőként. Kapunk még hozzá 2 darab 1x1-es nyomtatott legyet, egy nyomtatott 2x2-es trutyis pizzás dobozt és egy halcsontvázat, ami méretében azonos a szokásos halelemmel, de egyébként egy teljesen új darab. A nyálka alatt egyébként van még egy meglepetés. A fejelem egy gilisztás tökfej, egy arccal, és a szokásos második arc helyett a fej hátoldala van ábrázolva, az átmenő gilisztával. Ez a figura jól beleillene bármelyik korábbi szörnyes témába, például a 2012-es Monster Fighters-be, a 14. minifigura sorozatba, vagy a rajzfilmes megjelenése miatt akár a 2015-ös Scooby-Doo vonalba is. Apropó, tudtátok, hogy volt LEGO Scooby-Doo? Ez a figura is érdekesre sikerült. Negyediknek itt a tuba művész. Több figurához voltak már hangszerkiegészítők korábban, például többfajta gitár, szaxofon, skótduda, harmonika, stb. Nekem nagyon bejönnek, és egyébként vadászok is rájuk. A figurán aranydíszítésű nyomtatott lábak, nyomtatott karok, piros nyomtatott kalap és egy aranybeütésű vállap van. A figura arca aranyos, ahogy erőlködik és izzad a tuba fújásától. Viszont ez az egyetlen a sorozatban, aminek nincs két nyomtatás a fején. Rezes banda felvonulás diorámához vagy bandaépítéshez tökéletes lehet. A tuba egyébként egy teljesen új elem. Itt is találtam egy érdekességet, ezelőtt utoljára 1984-ben jelent meg tuba elem a Fabuland témában, 40 éve, és 2000-ig lehetett készletekben beszerezni. Ötödiknek itt az aranyos boszorkány. Nyomtatott szoknya, dual mold kalap és haj, illetve lábak, amiken cicás zoknik vannak ábrázolva. 2 arca van, egy mosolygós és egy kacsintós. A hangszerekhez hasonlóan több cicát is kaptunk már készletekben és minifigura sorozatokban is. Most is kapunk ezzel a kis boszorkánnyal egy újfajta cicát, de persze akármennyi jöhet még. Összességében stimmel a nevével, aranyos lett. Hatodiknak itt van a focikapus. Minifigura szempontból ez egy jó dizájn, szép nyomtatása van elől-hátul, dual mold lábai vannak és egy nyomtatott alullyukas labdát is kapott, amit meg tud fogni. Egy mosolygós és egy kiabálós erőlködős arcot kapott. A megjelenéssel nagyjából egy időben megjelent új focis készletekkel tökéletesen összhangban van, de nagyjából ennyit tudok róla elmondani. Hetediknek itt az unikornisos tünde.
Elegáns, zöldleveles hatású ruhája van, szép rajta a nyomtatás elől-hátul, az igazi újdonság itt a haja nyomtatott tiarával. Ő egy csukott szemű és egy mosolygós arcot kapott. Kapunk hozzá egy unikornist is, ami nem egy új elem, a 2025-ben megjelent 31.175-ös unikornis várból jön, csak ott lila volt a sörénye és a farka, itt pedig aranyszínnel és áttetsző csillámos szarvval kapjuk meg. Szép és látványos az összhatás, simán elférhet bármelyik fantasy diorámában. A 8. a Boba pohár rajongó. Őszinte leszek, ez a figura önmagában nem túl izgalmas. A lábának és a törzsének a színe új, illetve a jelmeze is egyedi, ezen felül pedig kapunk hozzá egy cseresznyét. 2 arcot kapott, egy szívecskés szemüvegeset és egy mosolygósat, ami egyébként az áttetsző jelmez miatt elég furán hat hátulról nézve. Ha esetleg valakinek idegen lenne, a Boba itthon bubble tea-ként terjedt el, de amúgy egy Tajvanról származó tápióka gyöngyel és tejjel dúsított gyümölcsös teát jelent. Vissza a figurához. Az igazi értéke szerintem nem ő maga, hanem az, amit össze lehet rakni a segítségével. Az igazi Boba Fettet. Tudom, menjünk tovább. 9-ként jöjjön a csokoládékészítő. Itt is kapunk egy dual mold haj és sapka kombót, dual mold karokat és 2 arcot, egy koncentrálót és egy mosolygósat. Amit itt leginkább kiemelnék, az egy csoki sárkány, egy 2 részes állványon. Szuperül mutat, ötletes megoldás. Tetszik, hogy visszahozták ezt a kis sárkányt, amit először a 2024-es 71047-es számú Dungeons and Dragons minifigura sorozatban jelentettek meg. Ott a tiefling varázsló figurához járt pirosban, nyomtatott szemekkel. Kiemelném még a 2+1 elemből álló csoki zsákot, aminek a +1 eleme, a csoki, egy Harry Potteres varázspálca. Ezzel elérkeztünk a sorozat izgalmasabb részéhez. 10-nek jöjjön a szörnyvadász. Egyedi dual mold kalap és hajkombóval és dual mold lábakkal érkezik. A fegyvere egy új bajonettes lángszóró elem, ami nagyon jól néz ki. Illetve jár még hozzá egy elölnyitott szövetszoknya is. A figura minden részén részletgazdag, többszintű nyomtatást kapott, pont ahogy egy steampunk beütésű minifigurától elvárhatjuk. 2 arca van, egy mosolygós és egy tetrekész arckifejezéssel. Mindkettő esetben a felszerelést képező zöld monoklival van a bal szemén ábrázolva. Ez a figura szuperül illik a 27. sorozat steampunk feltalálójához, mintha egy steampunk univerzumban a feltaláló szolgáltatná a felszerelést a vadásznak, aki utána terepre megy vámpírra vadászni. Apropó, kapunk egy vérdíj posztert is mellé, ami egy vámpír hölgyet ábrázol. Nem vagyok benne teljesen biztos, de szerintem ez a 2012-es Monster Fighter szériából Lord Vampire feleségét ábrázolja. Ha van rá jobb tippetek, írjátok meg kommentben. Ez szerintem egy kiemelkedő figurája a sorozatnak. A nyomtatás minősége, az új elemek, a steampunk és poszteres utalások teszik igazán különlegessé. 11-nek itt a titokzatos Ronin. A haj és a csukja egy új dual mold elem, és a lábai is dual moldok. A lábain és karjain is részletes nyomtatást kapott. A csukja alatt egyébként 2 arcot láthatunk, egy mosolygósat és egy koncentrálósat. Az összes többi elem ismerős lehet a Ninjago témából. Apropó Ninjago. Nem gyűjtöm a témát, de láttam a filmet, játszottam a filmből készült játékkal, és már ennyiből is ránézésre megvan, hogy ez Lloyd, a főszereplő, egy idősebb, akár alternatív univerzumbeli kiadásban. Persze nyilván ez sem véletlen, a Ninjago téma idén ünnepli a 15. évét, a LEGO erre dedikált évfordulós készleteket is kiadott idén. Ezzel pedig meg is érkeztünk ahhoz a figurához, ami miatt sokan várhattátok velem együtt ezt a sorozatot. Ez pedig a Bionicle Cosplayer. A minifigura minden részén részletes nyomtatás van, a lábai dual moldok, elől megkapjuk a 6 2001-es első hullámos Bionicle karakterre jellemző sziluettet nyomtatásként, hátul pedig kidolgozták a karakterek kar és egy esetben láb mozgását megoldó fogaskereket is. A lényeg persze a maszk. Kapunk egy tényleges önálló maszkelemet, ami hátulról nyitott. Ez a maszk, a Kanohi Hau, ahogy a Bionicle történetben hívják, a téma legikonikusabb darabja. Sajnos nem úgy jött ki a lépés, hogy elő tudjam szedni a gyűjteményemből az eredeti 2001-es 8534-es számú Tahu figurát és társait, de szerencsére nemrég beszereztem egy piros Kanohi Haut, így meg tudom nektek mutatni, hogy mennyire jól sikerült visszaadniuk az eredeti formát minifigura méretben.
Minden ív, minden egyes kis forma ott van és felismerhető. Kiemelnék egy érdekes megoldást. A maszkon átderengő rózsaszínes szemek nem a figura szemei, mivel cosplayerről beszélünk, hanem egy fejkendő, ami hátulról is látszik. Ezt a megoldást már egy ideje nem használja a LEGO, először a 2006-os első Batman figuránál alkalmazták, ahol a Batman sisak fehér szemeit adta ki. Azóta viszont a LEGO átállt arra, hogy az ilyen elemekre a szemeket már nyomtatással viszik fel, és nem lyukakkal oldják meg. Itt viszont én kifejezetten örülök, hogy így döntöttek, mert így megmaradt a maszkelem tényleges maszknak. Aki pedig világító szemeket akar, hogy még eredethűbb legyen a figura szemből nézve, az persze lecserélheti a fejet teljesen áttetsző rózsaszínre. Még egy dolgot kiemelnék, ami pedig a figurához járó kis nyomtatott henger. A Bionicle első szériájában kartondobozok helyett ilyen műanyag hengerekben jelentek meg a főhős karakterek, és ezek a hengerek a történet szempontjából is fontosak voltak. Itt Tahu dobozát kapjuk meg az eredeti grafikával kisméretben, nagyon részletesen. Na de miért pont most kapunk egy ilyen figurát? Idén ünnepli a Bionicle a 25. évfordulóját, így ez a minifigura sorozat duplán évfordulós. És ha már ilyen tisztelgő gesztusoknál tartunk, bár az eredeti Bionicle 2010-ben véget ért, 2022-ben a 11021-es 90 Years of Play setben megjelent Tahu egy mini építményben, aztán 2023-ban vásárlás mellé járó ajándékként jelent meg a 4581-es készlet, egy építhető Tahu és Takua figurával, ami az eredeti történetből és az első Bionicle filmből mutat be egy jelenetet. Most pedig 2026-ban, a 25. évfordulón itt egy minifigura, amire már jó ideje várt a mai napig aktív Bionicle közösség. Ahogy már említettem, és valószínűleg ezek után le is esett nektek, személy szerint nagyon örülök neki, hogy egy ilyen jól kidolgozott figurával ismét utaltak a Bionicle-re. Ezzel végig is értünk a figurákon. Összességében szerintem ez egy kifejezetten jól sikerült sorozat, amiben sok-sok utalás mellett 2 darab évfordulós megemlékezős figurát is kaptunk. Kommentben írjátok meg, hogy nektek melyik tetszik vagy nem tetszik a legjobban. Ha viszont tetszett ez a videó, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le a következőről sem. Köszönöm, hogy velem tartottatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!